Szeretettel üdvözlöm Önt. Örülök, hogy időt szánt arra, hogy meghallgassa ezt az előadást. Dr. Joel Wallach, aki azonos mértékben idealista és úttörő, sőt, egyidejűleg az orvostudományban feltárandó igazság harcosa is, ma már egy élő legenda. Több mint 30 év sikeres állatorvosi tevékenység és több mint 17 000 boncolás eredményeként dr. Wallach egy forradalmian új felfedezésre jutott. Egy olyan felfedezésre, amely az egészség iránti eddigi viszonyulásunkat teljes mértékben átalakítja, sőt, megreformálja. Mára dr. Wallach publikációk, tanulmányok, könyvek, továbbá több mint 40 millió eladott hanganyag alapján korunk egyik legnépszerűbb, legkedveltebb, ugyanakkor leginkább retteget felfedezőjének számít az egészség, a táplálkozás és az ezekkel összefüggő témák tekintetében. Különösképpen a 91 esszenciális tápanyaggal kapcsolatos felfedezése alapján lett neve közismert. Ugyanakkor dr. Wallach folyamatosan hangsúlyozza, hogy nem a hírnév iránti vágya, vagy eladási adatainak növelése az, amely munkájában ösztönzi. Leginkább azt szeretné, hogy legalább egy kis mértékben hozzá tudjon járulni az igazság feltárásához, és az orvostudomány és a gyógyszeripar jelentős részét érintő hazugság elleni küzdelemhez. Dr. Wallach hozzáteszi, amíg egyetlen ember is létezik ezen a bolygón, aki erről a felfedezésről még nem hallott, mindegy, hogy pusztán csak nem jutott el hozzá a hír, vagy esetleg szándékosan elhallgatták előle, nem fogjuk küldetésünket abba hagyni. Nos, ön most tudomást szerezhet erről a felfedezésről. Kérem, hogy az elkövetkezendő rövid időben hallgassa figyelmesen az előadásban szereplő információkat. Hálás lesz önmagának, ha így tesz. Egy hihetetlen igazságnak lehet fültanúja, a 91 esszenciális tápanyag titkának. Nem tudom, hogy milyen a jelenlegi élethelyzete, sem azt, hogy mennyire foglalkoztatja az egészség vagy a betegség témája. Talán mostanáig inkább gondatlanul és könnyelműen bánt a testével. Jól lehet ez az egyetlen, amivel igazán rendelkezik. De az is lehet, hogy mindig is követte a rendszeres testedzés szabályait, és láthatóan duzzad az életerőtől és az energiától. Azt sem tudom természetesen, hogy ön, tisztelt hallgatóm, komolyan belegondolt-e valaha abba, hogy milyen élet vár önre. És vajon belegondolt-e már abba is, hogy mennyi ideig akar élni? 60, 70, esetleg 100 évig? Vagy úgy gondolja, hogy más kezében van az arról szóló döntés, hogy ön mennyi ideig fog élni? Igaz, végül is nem is lényeges, hogy melyik csoporthoz tartozik. Egy valamit biztosan ígérhetek önnek. Ez az előadás meg fogja változtatni az életét. Feltéve persze, ha nem engedi meg, hogy a következő percekben bármilyen zavaró tényező csökkentse a koncentrációját, vagyis eltérítse figyelmét, feltételezve továbbá azt is, hogy engedi az eddigi egészséggel, táplálkozással, az élettel szembeni elvárásait átalakítani és újra programozni. Ebben az esetben megígérhetem önnek, hogy élete teljesen megváltozhat, és meg is fog változni. Nos, mivel én nem csak embereket, hanem állatokat is gyógyítok, teljesen más szemlélettel rendelkezem az egészség fogalmáról. Az állatgyógyászatban például nincsen úgy betegbiztosítás az állatok részére, ahogyan az az embereknél létezik. Mindenkit sokkolna, ha az embereknél használatos betegbiztosítást az állatoknál is alkalmazni kezdenék. Egy hamburger például több 10 000 forintba kerülne, és megfizethetetlen lenne a betegbiztosítással növelt költségek miatt. A csirkemelfilét majdnem 100 000 forintért vesztegetnék, és a tojásrántotta ára is több ezer forint lenne. És mindez csak azért, mert az állatbetegbiztosítás költségeit valamiből fedezni kellene. Ezért aztán az állattenyésztés területén már régen megtanulta mindenki, hogy a hús, a tejtermékek, a baromfi és a tojás árát a lehető legalacsonyabban kell tartani. Olyan alacsonyan, hogy egy átlag európai nyugodtan megengedhesse magának, hogy ezeket a termékeket naponta fogyassza. Ezt egy egyszerű állattáplálási módszer segítségével érték el. Az ételadagokat kis egységek úgynevezett pellet formájában kezdték gyártani. Így el lehetett kerülni azt, hogy az állatok a takarmányból csak a szőlőszemeket vagy a napraforgó magot egyék ki. Minden pellet darabka ugyanolyan volt, mint a többi, és tartalmazott minden fontos tápanyagot. Így az állattartó telep legbutább állata is kifogástalan táplálásban részesült, a termelést pedig sikerült egységesíteni. Ma már pellettel etetik az egereket, a patkányokat, a hörcsögöket, a tengeri malacokat és a nyulakat is.
A pellet a szárított kutya és macska eledel fő alkotóeleme is. Minden szelidített vagy laborkísérletre szánt állat táplálása, ahogy azt valószínűleg már ön is sejti, pellettel történik. Ez az állatok esetében tökéletes megoldás. A pellet felbecsülhetetlenül nagy segítség a gazdaság és az ipar számára. A pellet sikere akkora volt, hogy az elmúlt 75 évben több mint 900 betegséget sikerült megszüntetni vele. Az állatok várható élettartamát sikerült a kétszeresére, sőt akár a háromszorosára is növelni. És mindezt ezzel a nagyon egyszerű állattáplálási módszerrel. Adódhat tehát a kérdés, hogy miért nem alkalmaztak ugyanezt a technológiát az embereknél is. Mostanáig, mai árfolyamon mérve, mintegy 80 milliárd eurót költöttünk arra, hogy az állatok esetében megoldást találjunk. Mindezt 75 év alatt. Ez az összeg semmi ahhoz képest, amit az emberi egészségmegőrzésre évente kiadunk. Ha innen nézzük, akkor sikerült egészen olcsó megszüntetni 900 állatbetegséget. Mielőtt orvos lettem, egy időben részt vettem Marlene Perkins egyik nagy kutatási projektjében. Marlene Perkins lenyűgöző személyiség és elbűvölő jelenség volt. Igazán nagy megtiszteltetésnek vettem, hogy engem az állat- és növényvilág szaktekintélyének tart. Abban az időben éppen Afrikában tartózkodtam, egy környezetvédelmi munkán dolgoztam. Egy nap táviratot kaptam tőle, hogy meghívására repüljek vissza Amerikába. Kapott a Nemzeti Egészségügyi Intézettől 7,5 millió dollárt, hogy a környezet, a környezetszennyezés és az ökológia területén kutasson. Meghívását örömmel elfogadtam. Munkám mindössze abból állt, hogy a nagy amerikai állatkertekben természetes módon elpusztult állatokat boncoljak fel. Ezek a hatalmas állatkertek általában nagyvárosok közelében voltak. Ha tehát ezekben a városokban környezetszennyezési problémák adódtak, akkor biztosan lehetett találni legalább egyet az állatkertben fellelhető állatok között, amely a szennyezésre érzékenyen reagált. Ezeknek az állatoknak körülbelül úgy vettük hasznát, mint a régi bányászok a kanáriknak. Régebben a bányászok ugyanis kanárikat vittek magukkal a mélybe. Abban az esetben, ha valamilyen gáz, például metán szabadult fel, a madarak azonnal reagáltak. Holtan fordultak le a rúdjukról, jóval korábban, mint ahogy az emberek veszélybe kerültek volna akár robbanás, akár fulladás miatt. Na de hogy rátérjek a lényegre, az évek során több mint 454 különböző állatfajon 17.500 boncolást végeztem el. Továbbá, összehasonlításképpen 3000 ember boncolásában is közreműködtem. A tanulság számomra alapvetően újszerű és egyben előremutató is volt. Minden természetes halállal meghalt állatnál és embernél jelentős tápanyaghiány jelenség volt megfigyelhető. Ez azt jelenti, hogy valamennyi felboncolt testben kimutatható volt valamely tápanyag halálos mértékű hiánya. Megismételhetném még egyszer ezt a kijelentést, mert ez egy rendkívül fontos megfigyelés. Minden természetes módon meghalt állat és ember tápanyaghiány következtében hal meg. Ezt a megállapítást természetesen az orvostudomány számos szakértője, mint ahogyan az már az újkori felfedezések esetében oly sokszor előfordult, nem vette komolyan. Hogyan halhatna meg bárki a felvilágosodott, jómódú nyugati világban tápanyaghiány következtében? Miközben műholdakat küldünk a világűrbe, wireless technológiával kommunikálunk szinte mindenütt. A szabadidőnket pedig a bevásárlóközpontokban és a vidámparkban töltjük. Eközben pont a jól ismert és mindenki számára hozzáférhető tápanyagokban kellene keresnünk az elhalálozásunk okát. Végső soron mostanáig még arra sem találtunk bizonyítékot, hogy a vitaminokkal és az ásványi anyagokkal betegségeket tudunk megelőzni vagy gyógyítani. Az orvosok ezt mondják, sok szakértő ezt mondja, a professzorok is ezt mondják, mindenki ezt mondja. Vagy esetleg mégis lennének bizonyítékok. Hallottak már valaha a skorbutról? Bizonyára tudják, hogy a skorbutot a C-vitaminnal meg lehet előzni, és gyógyítani is lehet. Hányan hallottak önök közül az angolkorról? Általánosan ismert tény, hogy az angolkort D-vitamin segítségével meg lehet előzni, és gyógyítani is lehet. A strómát valószínűleg önök is ismerik, és azt is tudják, hogy jóddal, rézzel és szelénnel meg lehet előzni, és gyógyítani is lehet. A vérszegénységről valószínűleg mindannyian hallottak.
Mint ahogy önök is tudják, a vérszegénységet vas, réz, folsav és B12 vitamin segítségével meg lehet előzni, és gyógyítani is lehet. Az életfontosságú tápanyagokat azért nevezik életfontosságú tápanyagoknak, mert ha nincs belőlük elég a szervezetünkben, akkor tápanyaghiányban fogunk szenvedni, és előbb-utóbb megbetegszünk. Ha tehát ön megbetegszik, de beviszi szervezetébe a szükséges tápanyagokat, akkor szervezete le tudja majd győzni a betegséget. Minden orvos és professzor, mindenki, aki azt állítja, hogy nincs meggyőző bizonyíték arra, hogy a vitaminok preventív módon megakadályozzák a betegségeket, és a már kialakult panaszokat képesek gyógyítani, nos, ezek a szakértők nem vesznek tudomást a nyilvánvaló realitásról. Nagyon megörültem, amikor 2002. októberében megláttam az ENSZ egészségügyi világszervezete a WHO egyik tanulmányának eredményét. Ez a tanulmány világosan rámutatott arra, hogy az ember várható élettartama táplálékának minőségétől függ. A tanulmány kimondta továbbá, hogy a korai elhalálozások és a megbetegedések mintegy 30%-a is a helytelen táplálkozásra vezethető vissza. Ennek a 30%-nak két fő oka van. 1. A legszegényebb országokban nincs elegendő táplálék. 2. A jómódú országokban helytelen és tápanyagban szegény a táplálkozás. Valószínűleg a legfontosabb megfigyelés ugyanakkor mégis az volt, hogy a betegségek kialakulásában páratlanul nagy szerepe van 3 alapvető tápanyag elégtelen mértékű felvételének. Ez a 3 alapvető tápanyag kifejezés valószínűleg nem sokat mond önnek. Nos, itt a cinkről, a vasról és az A-vitaminról van szó. De mit szól ahhoz, ha azt mondom, hogy összesen 91 ismert, életfontosságú tápanyag létezik? És ha azt mondom, hogy a másik 88-ról a tanulmány még csak említés sem tesz. A következményeket ön is el tudja képzelni. Számos kétkedő számára napnál is világosabbá vált, hogy itt csak a jéghegy csúcsáról van szó, és a tudomány területén drámai változások fognak bekövetkezni. Így a közvéleményt a WHO ezzel a tanulmánnyal pontosan ugyanahhoz a végkövetkeztetéshez vezette el, melyet én már 40 évvel ezelőtt megfogalmaztam. A tápanyagokról és hatásukról beszélgetve valamiről nem szabad megfeledkeznünk. A létfontosságú tápanyagokat a test nem tudja saját maga előállítani. A táplálékkal és a táplálék kiegészítőkkel kell felvennünk őket nap mint nap. Ennek során az ásványi anyagok felvételének jut a legfontosabb szerep, mert az életfontosságú tápanyagok jó 2/3 része ásványi anyag. Egészen pontosan meghatározva, testünknek 60 különböző ásványi anyagra van szüksége. Vessünk egy pillantást a mezőgazdaságra. Egy növénynek nem kell 60 féle ásványi anyag ahhoz, hogy életben maradjon, elég neki 9. Tudjuk ugyanakkor azt is, hogy a jó aratás a jó termőfölddel közvetlen összefüggésben van. Egy 1995-ös tanulmány szerint a mezőgazdasági hasznosítás alatt álló területek majdnem 40%-a jelentősen kizsigerelt terület. Ez azt jelenti, hogy a növénytermesztésre felhasznált földterület majdnem felén az alapvető tápanyagok már nincsenek jelen. Egy 1992-es valamennyi kontinenst vizsgáló tanulmányban az áll, hogy az afrikai termőtalaj termőképességének nagyjából 74%-át elveszítette. Ázsiában 73%-ot mértek, Ausztráliában ugyanakkor 55%, Európában 72%, Észak-Amerikában 85%, Dél-Amerikában 76% volt ez az érték. 2000. januárjában készült egy másik tanulmány, melynek eredményeit a nyilvánosság elé tárták. 1975 és 1997 között bizonyos élelmiszerekben meghatározott tápanyagértékeket és tartalmakat hasonlítottak össze. Olyan nálunk is ismert zöldségfajtákat vettek a szószoros értelmében nagyító alá, mint a brokkoli, a káposzta, a karfiol, a petrezselyem, és így tovább. A vizsgálat 53%-os kálciumcsökkenést mutatott ki. A növények 38%-kal kevesebb A-vitamint és 48%-kal kevesebb riboflavint, más néven B2 vitamint tartalmaztak. Tiaminból, vagyis B1 vitaminból 35%-os, niacinból, vagyis B3 vitaminból 29%-os volt a csökkenés.
Ha tehát a létfontosságú anyagok már a talajban sem fordulnak elő, akkor a növények a növekedésük során vajon honnan tudnák beszerezni őket? A majdnem teljesen kizsigerelt talajban így veszti el minden növény azt a képességét, hogy vitaminokat állítson elő. Ismert tény, hogy a gabona manapság már csak körülbelül 8%-nyi értékes protein tartalmaz. 1900-ban ez az érték még 23% volt. Vagyis az akkori gabona 3-szor olyan jó minőségű volt, mint a mai. Talán már ön is érti, hová akarok kiukadni. Érti már, milyen útra terelt minket a kapitalizmus? Felismeri már, mennyire rossz úton járunk? Ha meg akarunk tudni az egészségről valamit, akkor orvoshoz vagy gyógyszerészhez fordulunk. Azt gondoljuk ugyanis, hogy ő többet tud a témáról, mint mi. Ha viszont egy statisztikában azt olvasom, hogy az amerikai orvosok átlagosan mindösszesen 56 évig élnek, akkor olyan érzésem támad, hogy az orvosok, elnézést a szókimondásért, nem igazán tudják, hogy miről is beszélnek. Egy átlagos ember várható élettartama ma körülbelül 75 év. Nem találja különösnek ezen előrejelzés láttán, hogy az orvosok átlagosan 56 évesen befejezik földi pályafutásukat? Ha hihetünk a statisztikának, akkor minden esetre ön már jól járt azzal, hogy nem orvosi egyetemen végzett, és nem orvosként dolgozik. Az orvosok sajnos elhitették velünk, hogy az egészség nagyon bonyolult és komplex terület. Ez nem igaz. Az egészség nagyon egyszerű és természetes dolog. Én is tudok egészségesen élni, és ön is tud. Nagyon egyszerű az egész. Senkinek nem kell 7-10 évig egyetemre járnia ahhoz, hogy megtanulja az egészséges életmódot. Ha mostanáig mégis így gondolta, akkor bátran változtasson gondolkodásán. Egészségesen élni nagyon egyszerű. Genetikai állományunkat tekintve valamennyien képesek lennénk több mint 100 évig élni. A várható élettartamot és a genetikát kutató szakértők azt mondják, hogy minden egyes ember 100 évnél is tovább tudna élni. Ha ezt a kort mégsem érjük el, az egyedül azt jelenti, hogy egyszerűen fogalmazva, a rossz dolgokból túl sokat, a jókból pedig túl keveset tettünk meg. Azok számára, akik a tudományos megfogalmazást kedvelik, Arizonában nemrégen lezárult egy kísérletsorozat, melynek keretén belül 6 kísérleti személy, 3 pár, 2 éven át egy úgynevezett mesterséges világban élt, ahol semmilyen szennyeződés nem érte őket. A kísérlet befejeztével Los Angelesből érkezett orvosok vizsgálták meg a kísérletben részt vett személyeket. Az eredményeket számítógépre vitték, a gép pedig ezután várható élettartamnak 160 évet adott ki, feltéve, hogy a kísérleti alanyok ilyen körülmények között élnek tovább. Mindez azt kell, hogy mutassa önnek, hogy teljességgel lehetséges 140 vagy akár több évig is élni. Egy dolog van csupán, amire ügyelnie kell. Kerülje el az aknákat. Ezzel azt akarom mondani, hogy ne tegyen semmi ostobaságot olyat, mint amilyen az, ha rálép egy aknára. Vagyis ne dohányozzon sokat, ne fogyasszon túl sok alkoholt, vagy ne fusson ki az autópályára fekete fürdőruhában. Most természetesen azt gondolhatja, hogy ezek mind tényleg nagyon nagy butaságok. Érdekes, hogy mégis mennyien halnak meg ezen butaságok következtében. A kerülje az aknákat tanácshoz hozzátartozik az is, hogy lehetőség szerint kerülje az orvosokat is. Ezt a kemény és drasztikus kijelentést egy 1993-ban végzett amerikai tanulmánnyal szeretném alátámasztani, mely megdöbbentő eredménnyel zárult. Orvosi gondatlanság miatt évente körülbelül 300 000 ember hal meg az amerikai kórházakban. Ez azt jelenti, hogy bizonyos kórházi kezelések hibásnak bizonyulnak, illetve az orvosok nem a megfelelő gyógyszert adják be a betegeknek, vagy az adagolót egy 10-es jeggyel arrébb tolják, és ezzel gyakorlatilag hibás, halálos adagolást írnak elő a páciens számára. Ha hiszünk a tanulmánynak, akkor ennek az évi 300 000 embernek gyakorlatilag nem kellene meghalnia. Ha a képet akarunk kapni ennek a számnak a nagyságrendjéről, akkor összehasonlíthatjuk például az Egyesült Államok vietnámi veszteségeivel. Ott 10 év alatt összesen 50 000 ember esett el. Egy évben átlagosan 5600. Ők mindannyian háborúban haltak meg, nyílt, véres harcokban, haditervekben előkészített összecsapásokban, melynek célja az ellenség megsemmisítése, megölése volt. Ez ellen emberek milliói tüntettek.
Érzelmek szöktek a magasba, és szabályos hadjáratokat vezettek a háború ellen. Az összehasonlítás másik oldalán az orvosok állnak. Olyan hivatást képviselnek, amely a mi adónkból tartja fenn önmagát, és csak az Egyesült Államokban évente 300 000 embert öl meg. Ennek ellenére egyetlen olyan plakáttal sem lehet találkozni, melynek felirata arról szólna: védjetek meg minket az orvosoktól. Tisztában vagyok azzal, hogy ezen kijelentéseimmel fejjel megyek a falnak. De vizsgáljunk meg néhány további tényt, hogy teljes képet kaphassunk. Egészségvédelemre az egész világon jelenleg évente 2,2 milliárd eurónak megfelelő összeget költenek el. Ebből csak az USA kiadása 1,3 milliárd eurónyi. Azt hihetnénk, hogy ennek értelmében Amerika ügyel a leggondosabban állampolgárai egészségére. Mégis a különböző országokban várható élettartamot vizsgáló tanulmányban Amerika csak a 17. helyet érte el. Bizonyára szeretné tudni, hogy kit végeztek az élen. Nos, a japánok, akik amúgy erős dohányosok. Még kimondani is sok, de a japánok 68%-a dohányzik, mégpedig napi 3-5 dobozzal. Ehhez járul hozzá az átlagban 12-15 grammos napi sófogyasztásuk. Ez egy sószórónyi mennyiséget jelent személyenként. Mi ezzel szemben napi 1 mg sót fogyasztunk. A japánoknál ennek ellenére 85%-kal alacsonyabb a rákos, valamint a szív- és érrendszeri megbetegedések száma. Ennek a tragikus állapotnak a megnyugtató megoldásához először is mindenféleképpen tisztáznunk kell a mostani helyzetünket. Lehet, hogy gyógyszereink nem is használnak. Lehet, hogy nem is hatnak, vagy nem a legjobb tanácsokat kapjuk. Az orvosok és a gyógyszergyártók szava igazából nem számít. A tények azt mutatják, hogy egyértelműen rossz irányba haladunk. Ez az, ami vitathatatlan. Dr. Dean Ornish, aki a Harvardi Orvosi Egyetem orvosa, elvégzett egy rendkívül érdekes kísérletet. Olyan emberek százain kísérletezett, akiknél a szívkoszorú erek elzáródása elért a 90%-ot. Alapesetben, a hivatalos álláspont szerint, az elzáródott artériák kezelésének egyetlen módja a bypass műtét. Dr. Ornish azonban szívesebben választott más utat. Szigorú diétát rendelt el pácienseinek, táplálékkiegészítőket adott nekik, és könnyű testmozgást, például jógát vagy úszást írt elő számukra. 6 hónap elteltével a páciensek artériáiban 100%-osan megszűnt az elzáródás anélkül, hogy meg kellett volna őket műteni. Szenzációs felfedezésről lenne szó. Az orvosok szerint lehetetlen ilyen eredményt elérni. Így aztán a kísérletet megismételték, mivel az orvosok nem akartak hitelt adni dr. Ornish módszerének. De a második kísérletsorozat is ugyanezzel az eredménnyel zárult. Valóban szenzációs felfedezésről lenne szó. Mindenképpen, ha a hagyományos orvoslásban hiszünk, és azon számos, igen elterjedt tévedés foglyai vagyunk, melyeket az orvosok akarnak velünk elhitetni. De semmiképpen sem szenzációs a felfedezés, ha az ember ismeri az esszenciális vitaminok és ásványi anyagok titkát. Tegyük fel, hogy ön is artéria elzáródásban szenved, és választania kell a lehetséges kezelési módszerek közül. Ismer olyan orvost, aki ebben az esetben a következőt mondaná önnek. Egy kicsit diétáznia kellene, és mindenképpen táplálékkiegészítőt kellene szednie. Én javaslom a rendszeres, könnyű testmozgást is. Ezzel a kezeléssel egyébként jóval kevesebbet kell étkezésre költenie, magyarul spórolhat is. És ha az állapota mégis rosszabbodna, akkor majd megfontoljuk a műtét lehetőségét. Gondolom egyetért velem abban, hogy egyetlen orvos sem mondana ilyet. 1997-ben jelent meg az a tanulmány, amely az orvosokkal szembeni szkepticizmusomat tovább erősítette. E tanulmány eredményeiből világosan kiderült, hogy az orvosok, különösképpen a fiatal orvosok nem tudnak jól bánni a stetoszkóppal. Mint ahogy ön is bizonyára tudja, a stetoszkóp az orvosok által leggyakrabban használt segédeszközök egyike. Sok orvos, aki éppenséggel kitűnő ismeretekkel rendelkezik az orvostudomány csúcs technológiai vívmányai terén, nem igazán jártas a stetoszkóp használatát illetően. Ez a tanulmány arra is rámutatott, hogy a fiatal orvosok a szívproblémák mindössze 20%-át tudták diagnosztizálni. A szívbetegségek hihetetlen 80%-át csak hiányosan vagy egyáltalán nem tudták megállapítani. Felmerül bennem a kérdés, hogy hogyan lehet az ember 10-15 évig orvostan hallgató anélkül, hogy a stetoszkóp használatát elsajátítaná.
Ez olyan, mintha az asztalosinas 7 évnyi tanulóidő után nem tudná a kalapácsot használni. A stetoszkóppal az orvosok képesek lennének a szív problémákat diagnosztizálni, mégsem tanulják meg annak használatát, mert plusz 10 percükbe tellene a szív, a szívbillentyűk és az artériák minden egyes négyzetmilliméterének meghallgatása. Ha rászánnák az időt, és jelentősen megváltoztatnák a szív problémák diagnosztizálásának módszerét, lényegesen hatékonyabbak lennének a szívvel kapcsolatban végzett vizsgálatok, hiszen a stetoszkóp segítségével alapvetően minden egyes szív probléma felismerhető. Egy valamit szeretnék hangsúlyozni. Nem az a célom, hogy ön az orvosokat ellenségének tekintse. Hangot kell adnom ugyanakkor a jelenlegi rendszerrel szembeni nagyfokú elégedetlenségemnek, mivel a betegségek felismerésében és gyógyításában fényévekkel előrébb kellene járnunk. Sőt, tovább megyek. Ezen betegségek többsége ma már nem is létezne, ha alkalmaznánk megszerzett tudásunkat. Így én inkább abban látom a feladatomat, hogy olyan információkat juttassak el önhöz, amelyeket nagy valószínűséggel elhallgatnának ön elől. Térjünk át egy másik, hasonlóan fontos témára, a koleszterinre. A koleszterin szint mérésére minden évben horribilis összegeket fordítanak. Tulajdonképpen miért is? Létezik olyan betegség, amelyet a magas koleszterin szint okoz? Nem, nincsen olyan betegség. Ha a vérben a koleszterin és a triglicerid értéke magas, akkor ennek más oka van. Lehet, hogy a szervezetében nincsen elég a B3 vitaminból, vagy 2 ásványi nyomelemből, a krómból és a vanádiumból. De az is lehet, hogy szervezete az alapvető fontosságú zsírsav hiányára hívja fel így módon a figyelmet. Így lehet felismerni az omega-3 és az omega-6 zsírsavak közötti egyensúly felbomlását is. Szenvedhet ön ugyanakkor korai strúmában, vagy pajzsmirigy elégtelenségben is. Ezek is a vérkoleszterin és triglicerid értékének emelkedésével járnak. Újabb okként jöhet szóba a kezdeti cukorbetegség is. A koleszterin és a triglicerid mennyisége már jóval azelőtt elkezd a vérben emelkedni, mielőtt a vércukorérték felszökne. Ha az imént leírtakat esetleg nekem nem hiszi el, akkor menjen egy könyvtárba, és nézzen utána egy egészségügyi lexikonban az általános diagnosztikának. Nézze meg, milyen változások lépnek fel a vérképben kezdődő diabétesz esetén. Megnövekedett koleszterin és triglicerid értékek. Mik a pajzsmirigy elégtelenség első jelei? Megnövekedett koleszterin és triglicerid értékek. Okozhatnak bármiféle betegséget a megnövekedett koleszterin és triglicerid értékek? Nem, csak jelzésül szolgálnak. Az okokat máshol kell keresni. A férfi, illetve a női nemi hormon, a tesztoszteron, illetve az ösztrogén 95%-ának a koleszterin a forrása, de ugyanígy 95%-os az arány az adrenalin hormonnál is. Szervezetünk a koleszterinnek csupán 10%-át tudja előállítani, a fennmaradó 90%-ot a táplálékkal kell magunkhoz vennünk. Ha tehát az ön adrenalin készletei kimerültek, akkor bizony ön túl kevés koleszterint juttat a szervezetébe. A New England Journal nevű labban 13 évvel ezelőtt megjelent egy beszámoló, melynek a következő volt a címe. Egy 88 éves úr napi 25 tojást fogyaszt, mégis normális a koleszterin szintje. Lehet, hogy valaki felteszi a kérdést, hogy miért fogyaszt el ez az ember naponta 25 tojást. Talán már nem volt foga a hús megrágásához. Talán tyúkokat tartott, és maga szerette volna végezni a minőség ellenőrzést. Bármi is lehetett az ok, számunkra az a fontos, hogy napi 2 tucat tojás elfogyasztása mellett is normális koleszterin szintet produkált. A tojásban létfontosságú protein található, de ez csak akkor válik hasznára, ha nem olajban süti meg a tojást. Ne süsse tehát olajban, és ne használjon margarin sem. A tojást egészséges módon vízben lehet elkészíteni lágy vagy kemény tojásként, esetleg vajjal alacsony hőmérsékleten, tükörtojásként vagy rántotta formájában. Margarint ne használjon, mert a margarinban többek között jelentős mennyiségű szabad gyök található. Következzen egy sajnálatos módon manapság nagyon gyakori és elterjedt betegség, az Alzheimer-kór. Az Alzheimer-kórt 40 évvel ezelőtt még nem ismerték. Azért nem ismerték, mert ez a betegség nem is létezett. Sem ezen a néven, sem más néven. Betegségként 1979 óta tartják számon.
Ma az Alzheimer-kór a 65 év feletti felnőttek halálozási okai között a 4. helyet foglalja el, a szív- és érrendszeri betegségek, a rák és a cukorbetegség mögött. Ezzel kapcsolatban a következőket érdemes tudni. Az emberi agy 75%-ban mielinből áll, ami egy zsírtartalmú szigetelő hüvely. Fontos, hogy más anyaggal nem lehet helyettesíteni. Másrészt az is fontos, hogy 100%-ban koleszterinből épül fel. A szervezet a napi koleszterin szükségletnek mindössze 10%-át állítja elő önmaga, a fennmaradó 90%-ot a táplálékkal kell felvennünk. Ha tehát ön hallgat orvosa tanácsára, és nem fogyaszt többé tojást, margarint használ vaj helyett, nem eszi meg a csirkebőrét és tofut, vagyis szójatúrót eszik a vörös hús helyett, akkor bizony könnyen Alzheimer-kóros lehet. 2000 márciusában hozták nyilvánosságra azt az anyagot, amely szerint a következő 25 évben elképesztően sok 14 millió amerikai ember haláláért tehető majd felelőssé az Alzheimer-kór. Az előző 25 évben összesen 250 000 áldozatot követelt a kór. 25 évvel ezelőtt pedig egyetlen egy ember sem halt meg emiatt az alattomos, magunk által megásott csapdában. Az állatgyógyászatban már 50 évvel ezelőtt is ismert tény volt, hogy az Alzheimer-kórt korai stádiumában állatoknál le lehet győzni. Ehhez nagy adag E-vitaminhoz kis mennyiségű növényi olajat adtak, mivel a vitamin zsírban oldódik. Ezt a keveréket adták be az állatoknak, hogy ne betegedjenek meg Alzheimer-kórban. Csak jóval később, 50 évvel ezután, egészen pontosan 1992. júliusában fedezték fel a kutatók, hogy az E-vitamin képes lassítani az Alzheimer betegek emlékezetvesztését. Így az emberek orvoslásában alig 50 év alatt sikerült az ismereteknek ugyanarra a szintjére eljutni, mint ahova az állatorvoslás már rég eljutott. Lehet, hogy önnek is tanácsosabb, sőt, lényegében biztonságosabb is, ha állatorvoshoz fordul. Szeretnénk még néhány szót szólni a magas vérnyomásról. Hallott már arról, hogy a só árt az egészségnek, mert magas vérnyomást okoz? Vagy mondtak már olyat önnek, hogy a magas vérnyomás a génekkel függ össze? Nos, egyik állítás sem igaz. A magas vérnyomás sem a sófogyasztással, sem az öröklött génállománnyal nem függ össze közvetlenül. Mint ahogy azt már ön is sejtheti, az ok egyetlen anyag hiányára vezethető vissza. Egyetlen anyag hiányzik mindösszesen a szervezetéből, ez pedig a kálcium. Egy 20 éves, 2 milliárd dollárt felemésztő tanulmány lezárultakor bölcs tudósok a következő eredménnyel állottak elő. 5000 magas vérnyomásban szenvedő embert vizsgáltak meg, akiktől megvonták a vérnyomás csökkentő gyógyszereiket, és sószegény diétára fogták őket. Tudják, mi lett az eredmény? A kísérlet valamennyi résztvevője meghalt. Számomra ez nem volt meglepő fejlemény. Ilyen vizsgálatok révén állapították meg ugyanis, hogy a sófogyasztás csökkentése semmiféle eredményt nem hoz. A vérnyomás a tesztalanyok mindössze 0,3%-ánál csökkent kismértékben. Ennek láttán belekezdtek egy másik kísérletbe, melyet ismét 5000 magas vérnyomásban szenvedő alannyal végeztek el. Az ajánlott napi kálcium mennyiséget megduplázták, napi körülbelül 1700-2500 mg-ra. Ezt a kísérletet 6 hét után abba hagyták. Bizonyára most azt kérdezik, hogy vajon miért kellett 1,5 hónap után abba hagyni a vizsgálatot. A válasz nagyon egyszerű. A vizsgált személyek 85%-ának megszűnt a magas vérnyomása. Szenzációs eredmény. Tisztelt hallgatóim! A kérdésem önökhöz a következő. Kapott önök közül valaki bármikor is olyan tanácsot az orvosától, hogy valójában mindegy, hogy mennyi sót fogyaszt, mostantól kezdve mindössze a kálciumfogyasztás növelésére kell ügyelnie? Ugye nem kapott? A magas vérnyomás kezelése ugyanis a belgyógyásznál kezdődik. Aztán bevonnak egy pszichológust, esetleg még egy kardiológust is, és végül aztán egy szívátültetésre specializálódott szakember a végállomás. Én inkább azt ajánlanám, kezdjen el szedni kálciumot. Következő témánk az elhízás. Az amerikaiak túlnyomó része szenved ebben a betegségben, amelyről akkor beszélünk, ha a testsúly minimum 15 kg-mal haladja meg az ideálisat. Az elhízás szintén korunk új betegségei közé tartozik.
50 évvel ezelőtt az amerikaiaknak még csak 15%-a. 100 évvel ezelőtt mindössze 1%-a volt túlsúlyos. Ma már tudjuk, hogy ennek a veszélyes állapotnak egyetlen probléma az oka, ez pedig a létfontosságú ásványi anyagok hiánya. A súly probléma legtöbbször nem más, mint ásványi anyagok hiányának jelensége. Ügyeljen tehát arra, már csak alakja miatt is, hogy elegendő mennyiségű ásványi anyagot vegyen magához. Így kézben tudja tartani súly problémáit is. Egy 1997-es jelentésben kimutatták, hogy az Egyesült Államokban 26 év alatt elképesztő összeget, 30 milliárd dollárt költöttek a rák elleni küzdelemre. A 26 évnyi kutatás ellenére a szakértők csak annyit tudtak javasolni, hogy a figyelmet a megelőzésre kell koncentrálni. 30 milliárd dollárt látszólag eredménytelenül dobtak ki, csak azért, mert a kutatók nem léptek ki a saját világukból. Igazából nem gyógymódot kerestek, hanem csak jobb kemoterápiát. Míg tehát az idők során a gyógyszerre kiadott költségek megsokszorozódtak, addig a halálozási arány ugyanaz maradt. Nyilvánvaló, hogy nem a jó helyen keresték a megoldást. Egy másik tanulmány, az úgynevezett egészségügyi tanulmány a Harvard Egyetemi Kórház ápolónőiről azt mutatta ki, hogy 90 000 táplálék kiegészítőt több mint 15 évig szedő kórházi ápolónő esetében a bélrák kockázata 75%-kal csökkent. Ezzel kapcsolatban az a kérdésem, hogy létezik-e bármilyen gyógyszer, amelyik a bélrák kockázatát 75%-kal csökkenti? Nem létezik. És arról hallott-e már, hogy a zsírszegény táplálkozás csökkenti a bélrák, a mellrák és alapjában véve valamennyi rákos megbetegedés esélyét? Valószínűleg igen. Minden orvos azt mondja, hogy a zsírszegény táplálkozás csökkenti a rák kockázatát, miközben a zsírban gazdag táplálkozás növeli azt. Nos, ezzel a 90 000 ápolónővel elvégeztek egy második kísérletet is, melynek során az ápolónők két csoportját hasonlították össze. Az egyik csoportban azok voltak, akiknek kalóriabevitelében a zsír aránya meghaladta az 50%-ot. A másik csoportban azok, akiknél ez az arány 20% alatt volt. Az 50%-os érték zsírban rendkívül gazdag táplálkozást jelent, a 20% alatti pedig rendkívül zsírszegényt. Ha tehát a táplálék zsírtartalmának jelentős befolyásoló szerepe van a rák szempontjából, akkor az 50%-os csoportban több rákos megbetegedést kellene regisztrálni, mint a 20%-os csoportban. Logikusnak látszik, ugye? A vizsgálat eredménye mégis az lett, hogy a két csoport között semmilyen érdemleges különbség nem volt tapasztalható. A táplálékkal felvett zsír mennyisége semmilyen összefüggésben nincsen a rákos megbetegedés kockázatával, mely önt is fenyegeti. Döntő azonban az, és most kérem nagyon figyeljen, hogy a zsírt hogyan használja főzéskor. Egy 1998-as tanulmány szerint a kevésbé ásütött húst kedvelő nőkhöz képest 462%-kal magasabb a mellrák kialakulásának esélye azoknál a nőknél, akik az alaposan átsütött húst részesítik előnyben, ahol tehát a hús mellett a zsír is jól átsül. Nem 50%, nem 100%, nem is 200%, még csak nem is 300%. 462%-kal nagyobb a kockázata annak, hogy mellrákban, prostata vagy bélrákban betegedjünk meg, csak azért, mert jól megsütve szeretjük a húst, és ezáltal megégett állati zsíradékot juttatunk be szervezetünkbe. És még valami a rákkal kapcsolatban. Igen, egyszerűen 60-80%-kal csökkentheti a rák kockázatát, ha fekete áfonyát, málnát, meggyet és epret fogyaszt. A rák rizikóját továbbá általánosan csökkenti a szelén, ez az ismert nyomelem. Ezzel kapcsolatban szintén végeztek vizsgálatokat, és az eredmények a szelén fontosságát egyértelműen bizonyították. Leginkább az előre haladott korban jelentkezik a szenvedés egy további forrása, az izületi gyulladás. Az izületi gyulladás 80%-át az izületek környékén megjelenő csontritkulás okozza. Ide tartozik az összes reumás panasz, így például a lumbágó is. A panaszokat a csontvégek oszteoporózisos elváltozása okozza. Az orvos felír önnek egy fájdalom vagy gyulladás csökkentő gyógyszert, mely a fájdalmakat bizonyosan csökkenti is. De a baj csak így lesz igazán komoly.
Képzelje el, hogy autójával az autópályán halad, és a motorból folyni kezd az olaj. A jelzőlámpa pirosan világít. Ön emiatt mérgesen kiszáll az autóból, felnyitja a motorháztetőt, és elvágja a jelzőlámpa kábelét, majd visszaül és folytatja az útját. Ön azt gondolja, hogy értelmes ember sohasem tenne így? Ön sem? Ugyehogy nem. Pedig pontosan ezt teszi a testével. Ízületi gyulladásban szenved, beveszi a fájdalomcsillapítót, és úgy tesz, mintha minden rendben lenne. Aztán megint visszamegy az orvoshoz, és talán még azt is elmeséli, hogy mennyire jól használt a felírt gyógyszer. Ismét elmegy táncolni, aerobikra, fitnessterembe, és még sok más helyre. Ugyanakkor, amit valójában tesz, az, hogy még jobban elhasználja az ízületeit, és végül véglegesen, visszafordíthatatlanul tönkreteszi őket. Viszont cserébe gazdagabbá teszi orvosát, mert hamarosan csípőprotézisre lesz szüksége. Nagyon érdekes az a kísérlet is, amelyet 1993-ban egy bostoni kórházban végeztek el. Olyan ízületi gyulladásban szenvedő pácienseket vontak be a kísérletbe, akik a hagyományos gyógyszerekre már nem reagáltak. A résztvevő betegeken megpróbáltak még egyszer a hagyományos gyógyszeres kezeléssel segíteni. Ezek után már csak egyetlen megoldás maradt a betegek számára, a műtéti beavatkozás. Ekkor kezdődött el igazából a kísérlet. Minden egyes pácienst megkérdeztek, hogy hajlandó lenne még 90 napig szenvedni, és a műtét előtt részt venni még egy kísérleti terápián. 29 beteg válaszolt igennel. A terápia abból állt, hogy a pácienseknek minden nap egy púpozott teáskanál őrölt, szárított csirkeporcot adtak. Az eredmény? 10 nap elteltével minden fájdalmuk elmúlt. Mint ahogy említettem, a kísérletben olyan személyek vettek részt, akik a hagyományos eszközökre és szerekre semmilyen módon nem reagáltak. 30 nap elteltével ki tudtak nyitni egy vákumos uborkakonzervet, pedig a legtöbbjük elvileg még egy golyóstollat sem tarthatott volna a kezében fájdalom nélkül. 90 nap elteltével a páciensek ízülete teljesen rendbe jött. Hála azoknak az értékes tápanyagoknak, amelyekhez az őrölt csirkeporcból hozzájutottak. Nem titok ma már az sem, hogy vitaminok és ásványi anyagok megfelelő bevitelével meg lehet előzni, sőt, gyógyítani is lehet betegségeket. A Time magazin 1992-ben a címlapján tette közzé a következőket. A vitaminokban valódi életerő rejlik. Az új kutatások alapján legyőzik a rákot, a szívbetegségeket és az öregedéssel járó panaszokat. Összesen 75 tudományos cikk jelent meg orvosi, állatorvosi és kórbonctani folyóiratokban, melyek mélyrehatóan foglalkoztak a témával. Ezekben a cikkekben emberi és állati betegségek sokaságát sorolták fel, amelyeket vitaminok, ásványi anyagok, nyomelemek, aminósavak és zsírsavak hiánya okoz. Jómagam 1978-ban kezdtem el alkalmazni az emberi gyógyászatban, az állatgyógyászatból már ismert táplálkozási módszereket, emlékeznek, a pelleteket. Mindenképpen el akartam érni azt a célt, hogy pácienseim az átlagos 75 év helyett 100 vagy annál is több évig éljenek. Ezért aztán információgyűjtésbe kezdtem, hogy hogyan tudták bizonyos emberek az igen tiszteletre méltó 100 évet, vagy még annál is többet elérni. Érdekesnek találtam néhány páciensem azon válaszát, miszerint ők nem is akarnak 100 évig élni. A miértre a leggyakrabban a következő választ adták. Nem szeretném egy idősek otthonában végezni, hogy ott visszaéljenek az állapotommal. Ezt az aggodalmat természetesen megalapozottnak véltem. Mégis nekiveselkedtem, és elkezdtem a lehető legtöbb információt begyűjteni a 100 évesekről és a 100 évesektől. Abban a reményben tettem mindezt, hogy az eredmények majd engem igazolnak. Kutatásaim során bukkantam rá dr. Clive McKay munkájára. Egy 1935-ben megjelentetett írás szerint kutatása a következőképpen nézett ki. Patkányokból 3 csoportot alkotott. Az egyes csoport naponta 1 patkánypelletet kapott. Ezek a patkányok átlagosan 2 évig éltek. Már ez az eredmény is nagy sikernek számított, mivel a patkányok átlagosan 11 hónapig éltek, a pellettel etetett egyedek viszont már 2 évig. A második csoportba tartozó állatok szinte ugyanazt a pelletet kapták, csak a szénhidrát tartalmat csökkentette a kutató 30%-kal. A vitamin és ásványi anyag tartalmat változatlanul hagyta.
Ez azt eredményezte, hogy az ebbe a csoportba tartozó állatok átlagban 3 évig éltek. Ezen felbuzdulva dr. McKay a harmadik csoport patkányainál már 60%-kal csökkentette a szénhidrát tartalmat, a vitamin és ásványanyag tartalmat viszont ugyanúgy változatlanul hagyta. Az eredmény? A csoport állatai 4 évig is éltek. Szenzációs eredmény, 4-szerese az eredetileg várható élettartamnak. A kísérletet ezek után pókokkal, bogarakkal, gilisztákkal, galambokkal és sok más állatfajjal is végrehajtották. A tudósok arra jutottak, hogy az eltérő eredményeket a vitaminok és az ásványi anyagok szénhidráthoz viszonyított részaránya okozza. Nem a táplálékot csökkentették, csak a szénhidrát kalóriák számát. Ez magyarázza meg dr. McKay eredményét is, ahol a harmadik patkánycsoport szénhidrát kalóriánként 3-szor annyi vitamint és ásványi anyagot kapott, mint az első csoport. Ez a tény okozta a lényegesen hosszabb élettartamot. Térjünk át a következő témánkra, de ne felejtsük el közben, amit az imént a patkányokról és a csökkentett szénhidrát tartalomról megtudtunk. Pakisztán északnyugati részén él a Hunza nevű nép. A Himalája közelében 5800 méter magas hegyek között rendkívül nehéz körülmények között élnek. Nincs áramuk, nincsenek gépeik, kórházról vagy gyógyszertárról soha nem is hallottak. Orvosokat sem ismernek. A hunzák kizárólag házi készítésű szereket, gyógyfüveket használnak, vagy masszázsal segítenek magukon. Mégis, vagy talán éppen ezért, ők élnek a földön a leghosszabb ideig. Ebben a már-már gyilkos tengerszint feletti magasságban némi gabonafélét, paradicsomot és káposztát termesztenek. A rövid aratási időszak miatt nagyon keveset tudnak ezekből betakarítani. Szénhidrátot egyedül tortillával visznek be a szervezetükbe, szénhidrát máshol nem fordul elő a táplálkozásukban. Táplálékuk legnagyobb részét a kecske, a bárány, az üri, a teve, az ökör és a nyúl húsa alkotja. Esznek még tyúkot és tojást is. A tejből sajtot és joghurtot állítanak elő, a főzéshez vajat használnak. Összefoglalva, a hunzák a világ leghosszabb ideig élő népe úgymond csökkentett szénhidrát tartalmú táplálékon él. Számomra ez a magyarázat arra, hogy miért érnek el ilyen magas életkort. A rendkívül szokatlan népcsoport tanulmányozása közben felfedeztünk még egy titkot. Ezt a titkot egy egyedülálló és nagyon figyelemre méltó eseménysorozatban láthattuk. Közvetlenül a hegyekből, tehát a Himalája szívéből folyik a hunzák területére egy különleges Gletscher folyam, amit a Gletscher teje névvel illetnek. Ez az élettel teli és magas ásványi anyag tartalmú víz szürke, nem átlátszó, ezért nevezik tejnek. Kis kőszemcsék és több mint 60 féle fontos ásványi anyag található benne. Amikor a Gletscher teje folyni kezd, a hunzák kimennek a mezőre, és ezzel a Gletscher tejjel dúsítják földjeiket. Gerebéikkel és csizmáikkal addig tapossák a vizet a földbe, amíg az kásássá nem válik. A talajt így nem csak öntözik, hanem nagyon sokféle ásványi anyaggal is dúsítják. Gondolhatják, hogy az ebből a földből kinövő növények csak úgy duzzadnak az értékes vitaminoktól és ásványi anyagoktól. Minden gyümölcsben benne van a Himalája hatalmas ereje. Az ásványi anyagok a maguk legősibb formájában. Ehhez jön még az is, hogy az átalakulás ezen folyamata az élettelen talajból a fotoszintetizáló növényekig olyan biológiai formát eredményez, amely a lehető leghatékonyabbá teszi ezen anyagok felvételét. Egyedülálló ez a természeti adottság. És ismét beigazolódott az a feltevésem, mely időközben már mély meggyőződéssé szilárdult bennem, a szénhidrátban szegény táplálkozás, melyet értékes ásványi anyagok és vitaminok bevitele egészít ki, nem csak az állatoknál, hanem az embereknél is döntően képes meghosszabbítani az életet. Kiegészítésképpen még egy megfigyelés. A hunzák a ház körül és a földeken elégetett faágak hamuját is szétszórják. Amint az kiderült, ez a hamu, bizonyára már önök is sejtik, értékes ásványi anyagok sokaságát tartalmazza. További kutatásaim során olyan emberek születési és halálozási értesítőinek sokaságát gyűjtöttem össze, akik elérték a 100 éves kort. Nagyon kíváncsi voltam, miben rejlik magas életkoruk titka. Első példám Ralph Charles Ohioból. Ő 1999. októberében ünnepelte 100. születésnapját. Vele kapcsolatban az az elképesztő, hogy nem fogják elhinni, még mindig pilótaként dolgozik.
Bizony, Amerika középső részén szállít utasokat. Egészségügyi papírjain és pilóta engedélyén semmiféle korlátozás nem szerepel. Egész megjelenése olyan dinamikus, hogy azt hinném, 70-es évei végén vagy 80-as évei elején jár. A dél-afrikai Dora Amatébe nevű hölgy is nemet mondott a gyors elmúlásnak. Ő 1891-ben született. Amikor 1995-ben 104 éves korában megkérdezték arról, hogy mit gondol, hogyan érhette el ezt a magas életkort, a következőket válaszolta. Szöcskét, tökmagot, teknősbékahúst, mindenféle füvet és asszalt gyümölcsöket eszem, és minden nap megiszom egy csésze kávét. Ez számomra már mindent elárult. Nem azt mondta, hogy kenyeret, burgonyát, rist vagy kukoricát eszik. Szénhidráthoz legfeljebb a szárított gyümölcsből jutott. Proteint a szöcske és a teknősbékahúsból vett fel. A létfontosságú zsírsavak a tökmagból jutottak a szervezetébe. És ha a füveket zölden ette, akkor így módon némi C-vitamint, folsavat és béta-karotint is fogyasztott. A 90-es években Guinness rekorder volt Jean Calment, mint az akkoriban élt legidősebb nő. Bizonyítani tudta, hogy 1995. február 21-én volt 120 éves. 122 évesen és 164 naposan halt meg 1997. augusztusában szélütés következtében. A kezeiben érzett reumától eltekintve sohasem kínoszta fájdalom, semmilyen panasza nem volt Alzheimer-kórja sem. Élénk és szellemileg friss maradt egészen haláláig. Afrikában, egészen pontosan Nigériában egy törzsfőnök 126 évesen halt meg. Egyik felesége arról áradozott, hogy férjének minden foga megvolt még ebben a korban is. Egy szíriai férfi jut még az eszembe. Ő 133 évesen halt meg 1993. júliusában. Ő is Guinness rekorder volt, de nem azért, mert ilyen sokáig élt, sokan élnek tovább is, hanem mert még 9-szer apa tudott lenni. Ez azt jelenti, hogy 100 éves korában is nemzőképes volt. A legutolsó haláleset, amelyet beszeretnék mutatni, egy hölgyé. A neve Matsumi Dusti. Ő 161 éves korában halt meg. Elég hihetetlennek hangzik, de 6 még élő, 120 és 128 év közötti gyermeke bizonyíthatja ezt. Legidősebb fia mesélte nekünk, hogy édesanyja sohasem járt orvosnál, és soha nem szedett gyógyszert. Csupán a gyógyfüvek természetes gyógyító erejét használta. Mit gondolnak? Matsumi asszonyt beoltották gyermekkorában? Természetesen nem. Gyermekei közül sem kapott egyik sem oltást. Egy hegyi kőkunyhóban született Iránban, ott nem volt lehetőség oltásra. Az is biztos, hogy egész életében rengeteget mozoghatott, hiszen ott a hegyekben sokszor hosszú távokat kellett megtenni ahhoz, hogy a szükséges élelmiszert begyűjtsék. Rengeteg beszámoló, tény és rendkívüli emberi sors. Jó néhány közülük szenzációsnak és teljesen hihetetlennek tűnik. Nem lehet esetleg szó arról, hogy ezek a dolgok csak a mi felvilágosodott nézőpontunkból tűnnek olyan idegennek és elérhetetlennek. Nem lehet, hogy már annyira elfordultunk a természettől, hogy a normálisat nem tekintjük normálisnak. Tényleg lemondtunk volna a hosszú élet természetes igényéről. Az a véleményem, hogy teljesen át kell alakítanunk a gondolkodásunkat. A dolgok rendbetételére pedig soha nem volt kedvezőbb az idő, mint most. Emlékszik? Táplálékával 91 esszenciális tápanyagot kell felvennie, napi szinten. Ebből 60 ásványi anyag, 16 vitamin, 12 esszenciális aminósav és 3 esszenciális zsírsav. Amennyiben ezen anyagok nem állnak a rendelkezésére, hiányjelenség lép fel. Ha írna egy levelet egy állateledel gyártó cégnek, amelyik nagyon korszerű állateledel gyártására szakosodott, és ebben a levélben megkérdezné, hogy ez a speciális készítmény hányféle ásványi anyagot tartalmaz, akkor a válasz nagy valószínűséggel az lenne, hogy 40-et. Ha ezután megkérdezné, hogy a patkányeledel hányféle ásványi anyagot tartalmaz, akkor a válasz nagy valószínűséggel az lenne, hogy 28-at. Nos, azt a tényt figyelembe véve, hogy összesen 60 féle ásványi anyag létezik, amelyre szükségünk van, ezek a számok nem különösebben meglepőek, mégiscsak átlagos állateledről beszélünk.
A gond, vagy jobban mondva, minden szempontból érthetetlen és nagyon elgondolkodtató tény azonban az, hogy mindez idáig még nem találtam olyan bébi ételt, amelyik szerint 11 ásványi anyagnál többet tartalmazott volna. Míg tehát a patkányok 28 féle ásványi anyagot kapnak, addig a drága kisbabák a legfontosabb fejlődési szakaszban, a legjobb esetben is csak 11 féle ásványi anyagban részesülnek. El tudom képzelni, hogy nehezen hiszik el, amit mondok, de én semmi mást nem teszek, csak a hétköznapi realitást mutatom be. Azt a valóságot, mely újra és újra szomorú képet ad az ember értékéről. Kétségbeejtő dráma. A kutyaeledelbe tehát 40 ásványi anyagot tesznek, a patkányok sem panaszkodhatnak a 28 féle ásványi anyaggal, miközben a kisbabák nevetséges módon csupán 11 féle ásványi anyagot kapnak a bébi étellel. Elképesztő dráma, melynek főszereplője maga az ember. Amúgy mellékesen feltűnt már önöknek az, hogy a kutya sohasem, vagy csak nagyon ritkán beteg. Nem csoda, hiszen a számára készült eledelt 40 féle ásványi anyaggal gazdagítják. Amint azt már említettem, a patkányokét 28 féle. A csecsemők bébi ételét viszont elképesztően kevés, 11 féle ásványi anyaggal egészítik ki. Miközben, és ez csak tovább tetézi a bajt, egy átlag felnőtt európai táplálékában ez az érték még a csecsemőkénél is sokkal rosszabb. És ön, kedves hallgatóm, aki most hallgatja ezt az előadást, nagy valószínűséggel ezen felnőttek egyike. Gondolja ezt végig. Most. Tartok ehhez egy rövid szünetet. Boltban kapható kutyaeledel 40 féle ásványi anyag, bébi étel maximum 11 féle ásványi anyag, és mi felnőttek napi szinten még ennek is csak a töredékét vesszük magunkhoz. Nincs olyan elfogulatlanul és józanul gondolkodó ember, aki ezt a helyzetet elfogadhatónak tartaná. Ez a tévút inkább egy alattomos csapdához hasonlít, melyben ön is, mi is benne vagyunk, függetlenül attól, hogy tudunk-e róla vagy sem. Még egyszer szeretném hangsúlyozni, hiszen nem lehet elégszer elmondani, az embernek pontosan 91 alapvető tápanyagra van szüksége, ezek hiányában úgynevezett hiányjelenségek lépnek fel. Az a megcáfolhatatlan tény pedig, hogy minden természetes halállal meghalt emberben kimutatható valamilyen hiányjelenség segíti megérteni, vagy legalábbis éreztetni ennek az üzenetnek a fontosságát. Szeretném önt ezenkívül arra is emlékeztetni, hogyha a sorsát nem veszi a saját kezébe, akkor ezt más fogja megtenni ön helyett. Az élet pedig általában nem túl kegyes hozzánk, főleg nem a mai időkben. Járjon nyitott szemmel, tájékozódjon, és ne bízzon meg vakon az orvosokban. Ezzel nem csak pénz spórolhat meg, de ami ennél sokkal lényegesebb, meghosszabbíthatja az életét. Ezzel egyúttal arról is dönt, hogy nagy mértékben javít-e a jelenlegi és a jövőbeli életminőségén. Érje el egészségesen az időskort, és éljen minél tovább. Mától fogva nem mondhatja többé, hogy hát erről nem is tudtam, vagy hogy bár csak hallottam volna erről korábban. Mától fogva ugyanis ismeri a titkot, a hosszú élet titkát. Mától kezdve önnek is megvan az esélye arra, hogy egészségesen öregedjen meg. Saját maga szabja meg, hogy mennyi ideig fog élni, és mennyire egészségesen. Vegye a saját kezébe élete irányítását, mert önnek is csak egy élete van.